Valaha azt hittem, hogy az öregkor nagyon különböző lesz. Az álmaimban Francis és én a Wilmingtoni otthonunk verandáján ültünk, kézenfogva néztük, ahogy az unokáink játszanak a gyepen. Most a veranda üres, és az egyetlen unokám, a 6 éves Noah, olyan ritkán jön el hozzám, hogy alig ismer meg, amikor találkozunk. Az én nevem Lloyd Harrington, és 68 éves vagyok. Az elmúlt 12 évet egyedül töltöttem abban a házban, amelyet Francisszal 40 évvel ezelőtt vásároltunk, amikor éppen csak elkezdtem a vállalkozásomat, amely laboratóriumok számára készített speciális elektronikai eszközöket. A szerény, kétszintes ház a Maple Streeten tanúja volt a szerelmünk virágzásának, a fiunk, Aiden születésének, és a feleségem lassú leépülésének, akit a rák túl korán elvitt. Reggelente fekete teát főzök magamnak. Francis sosem szerette a kávét, és az ő halála után én is lemondtam róla. Ez a rituálé változatlan maradt, mint annyi más dolog a házamban. Az ablak melletti széke, a kandallón lévő kerámia madarak gyűjteménye, a régi fényképalbumok a könyvespolcon. Semmit sem érintek, mintha bármikor visszatérhetne, és észrevenné, hogy elmozdítottam valamit. A fiam, Aiden nem érti ezt. Apa, tovább kell lépned, mondja ritka alkalmakon. Pearl, a felesége pedig még csak meg sem próbálja leplezni az irritációját. A házamban kószáló pillantása mindig tele van értékeléssel és ítélkezéssel, mintha mentálisan számolná, mennyit érhet mindez. Pearl 5 éve lépett Aiden életébe. Egy jótékonysági eseményen találkoztak, ahol ő szervezőként dolgozott, magas, karcsú, tökéletesen frizurázott barna hajjal és olyan mosollyal, ami sosem ér el a szeméig. Az első találkozásunk óta éreztem a kedvességében rejlő hamisságot, de hallgattam. Aiden hosszú idő óta először boldognak tűnt, és nem akartam elrontani az örömét. Francis halála után a kapcsolatunk a fiammal megfeszülté vált. Talán túlságosan elmerültem a munkában, próbálva tompítani a veszteség fájdalmát. Talán nem adtam neki elég figyelmet, amikor szüksége lett volna rá. Aiden annyira hasonlított az anyjára, ugyanazok a lágy arcvonások, ugyanazok a kedves szemek, hogy minden pillantásomra egy alig begyógyult sebet tépett fel. Tudom, hogy ez nem mentség. Egy jó apának találnia kellett volna módot a gyász kezelésére és a fia támogatására. Én nem voltam jó apa. Amikor Aiden 3 éve bejelentette az eljegyzését, őszintén próbáltam boldog lenni érte. Kocintottam az esküvőn, arról beszélve, mennyire boldog lenne Francis, ha látná a fiát egy ilyen gyönyörű lánnyal. Pearl akkor mosolygott, de a szemében számítás volt. Ez a nő nem mint egy szeretett személyre, hanem mint egy üzletre nézett a fiamra. Az esküvő után adtam nekik egy házat, egy kicsi, de kényelmes villát Wilmington előkelő negyedében. Megengedhettem magamnak. A cégem az iparág egyik vezető vállalatává vált, és Aiden éppen most kapott állást egy művészeti múzeumban, egy rangos munkát, de nem túl jövedelmezőt. Azt akartam, hogy legyen saját terük, egy hely, ahol felépíthetik a családjukat. Amit akkor nem mondtam el, és most sajnálom, az, hogy technikailag még mindig én vagyok a ház tulajdonosa. Teljesen kifizettem, de úgy alakítottam a papírokat, hogy Aidennek és Pearlnek joguk legyen ott élni életük végéig, amíg másképp nem döntök. Ez egyfajta biztosíték volt, egy intuitív bizalmatlanság a nő iránt, akit a fiam választott. Francis paranoiának nevezné, de Francis már nem volt itt, hogy megakadályozza a hibáimat. Wilmington nem egy túl nagy város, de elég tágas ahhoz, hogy elkerüljem a nem kívánt találkozásokat. Az évek során megtanultam olyan útvonalakat választani, amelyek nem keresztezik Aiden és Pearl helyeit. Tudom a menetrendjüket. Pearl szeret minden lépését megosztani a közösségi médiában. Csütörtökön a Blue Lagoon caféban találkozik a barátaival. Kedden Aiden későn dolgozik a múzeumban az új kiállítások miatt. Hétvégén gyakran elutaznak, vagy Pearl barátaival vannak. Fiatal házaspárok, akikkel egyáltalán nincs miről beszélnem. A napjaim nagyon hasonlóak egymáshoz. Reggeli tea, újság, e-mailek ellenőrzése. Bár hivatalosan 5 éve nyugdíjba vonultam, a cég még mindig konzultál velem fontos ügyekben. Ebéd után séta a Riverside Parkban, ahol minden törzs vendég ismer. Este egy könyv vagy dokumentumfilm, néha egy telefonhívás egy régi barátomnak, Walternek, aki nyugdíjba vonulása után Floridába költözött. Ma eltértem a megszokott útvonalamról, és elmentem a szupermarketbe, amit általában elkerülök, mert közel van Aiden házához.
Éppen egy üveg bort választottam a vacsorához, amikor meghallottam a hangját. Éles, a felszolgálókkal való beszélgetéskor Pearl által használt felsőbbrendű tónussal. Egyértelműen mondtam, nincs fagyasztott hús. Tudja, hogy 3 nap múlva hálaadás van? Friss pulykát akarok, nem ezt a félreértést. Megfagytam a borpolc mögött, nem akartam, hogy lássanak. Az üvegek közötti résen átláttam, ahogy egy fiatal hentes munkatársat szid, aki teljesen összezavarodott. Asszonyom, holnap reggel friss pulykákat kapunk. Ha holnap tudna. Viccel? Minden órám megvan az ünnepig. Nem pazarolhatom az időt, hogy ide-oda járkáljak az önök boltja miatt, a maga inkompetenciája miatt. Láttam, hogy más vásárlók kínosan elfordítják a tekintetüket, vagy éppen ellenkezőleg, kíváncsian figyelik a jelenetet. Pearl az elemében volt, a figyelem középpontjában, a körülmények áldozataként, egy nő, aki tudja a jogait, és nem engedi, hogy bárki megsértse azokat. Amikor a bolt vezetője végre megnyugtatta, ígéretével, hogy holnap személyesen hozza el a pulykát a házához, éppen távozni készültem, de ő megfordult és észrevett. Az arca egy pillanatra megfagyott, majd átváltozott egy hamis mosollyá. Lloyd, micsoda meglepetés! Ünnepi vásárlást csinálsz? Bólintottam, és a boros üveget emeltem fel, mint ürügyet a jelenlétemre. Egy kis készlet a térre. Ó, éppen hívni akartunk. A hangja édesre váltott. Édes. Aiden ragaszkodik hozzá, hogy csatlakozz hozzánk a hálaadásra. Kicsi csoport lesz. A szüleim, néhány barát a múzeumból. Nem mondaná nemet, ugye? Kihívás volt a szemében. Tudta, hogy inkább egyedül tölteném a napot, ahogy az elmúlt néhány évben is tettem. Azt is tudta, hogy egy közvetlen visszautasítás ürügyet adna neki, hogy újra szemrehányást tegyen nekem a fiam iránti közömbösségem miatt. Persze, azt válaszoltam, mikor érkezzek. 4 óra, és ne aggódj semmiért. Minden elintézek. A hangjából az derült ki, hogy a segítségem nem csak szükségtelen, hanem nem is kívánatos. Még csak bort sem ajánlottam, biztosan elégtelenül kifinomultnak találták volna Pearl vendégei számára. Amikor hazaértem, a telefonomon egy kihívott hívás volt Aidentől. Nem hívtam vissza, tudva, hogy a fiam mit akar. Csak azt akarta biztosítani, hogy Pearl meghívta. Az utóbbi időben a beszélgetéseink információcserékre és kínos szünetekre korlátozódtak. Francis székében ültem, és a kandallópárkányon lévő képre néztem. Az utolsó közös nyaralásunk a hegyekben, 6 hónappal a diagnózisa előtt. Mosolyog a kamerába, vörös haja a szélben lobog, és a keze szorosan fogja az enyémet. Mit tennél, Francis? Kérdeztem a képtől. Hogyan találnál közös nevezőt egy nővel, aki csak lépcsőfokként tekint a fiadra a jólét felé? Francis mindig is a béketeremtő volt a családunkban. Megtalálta volna a módját, hogy simábbá tegye a hegyes széleket, hogy lásson valami jót Pearlban, ami elkerüli a tekintetemet. Vagy talán Pearl másképp viselkedett volna, ha Francis élne. Elhunyt feleségem hihetetlen képességgel rendelkezett, hogy a legjobbat hozza ki az emberekből, egy olyan tulajdonság, amit sajnos nem örököltem. Hálaadás, egy ünnep, amikor a családok összegyűlnek, hogy megköszönjék az életükben lévő jó dolgokat. Valaha Francis, kis Aiden és én együtt töltöttük ezt a napot főzéssel, családi vicceken nevetve, történeteket mesélve vacsora közben. Most csak egy újabb nap a naptárban, amelyet kínos próbálkozások jelölnek a családi összetartozás ábrázolására. Tavaly visszautasítottam a meghívást, egy megfázásra hivatkozva. Az azt megelőző évben Walterrel és a családjával töltöttem az ünnepet Floridában. De ezt nem lehet örökké elkerülni. Aiden az egyetlen fiam, a vérem. Talán, ha egy lépést tennék felé, ő is megpróbálná áthidalni a köztünk lévő szakadékot. Ránéztem az órára. Majdnem éjfél. Hálaadás 3 nap múlva van. 72 óra, amíg leülök az asztalhoz egy nővel, aki megvet engem, és egy fiúval, aki alig talál szavakat a jelenlétemben. Pearl szüleivel, akikkel 2-szer találkoztam, és akiktől ugyanaz az leereszkedő óra árad, mint a lányoktól, a múzeumi barátokkal, akik udvariasan kérdeznek a múltamról, miközben úgy tesznek, mintha valóban érdekelné őket. Kikapcsoltam a világítást, és felmentem a hálószobába. Az ágy, túl nagy egyedül, különösen üresnek tűnt ma este. Mielőtt lefeküdtem volna, azt tettem, amit az elmúlt 12 évben minden este.
Megcsókoltam Francis képét az éjjeli szekrényen, és suttogtam, jó ét, szerelmem. És mint minden este, a válaszom csak csend volt. Hálaadás reggel szürke égbolttal és szitáló esővel köszöntött. Tipikus wilmingtoni időjárás novemberben. Egy nyírkos nedvesség, ami fájdalmassá tette a régi csontokat és emlékeket. Hosszú ideig feküdtem az ágyban, a plafont bámulva és gyűjtögetve az erőmet a rám váró naphoz. Az óra 7 órát mutatott. Még 9 óra, amíg találkozom a családdal, amely régóta nem az enyém. Aiden az előző este hívott. A beszélgetés rövid és feszült volt. Apa, biztos vagy benne, hogy jössz holnap? Hallottam a hangjában az aggodalmat, mintha félt volna a visszautasítástól, ugyanakkor remélte is. Igen, fiam. Megígértem Pearlnek, amikor találkoztunk a szupermarketben. Ez jó. Szünet. Tudod, nagyon keményen dolgozik. Reggel első dolga főzni, díszíteni a házat. Nem mondtam semmit. Mindketten tudtuk, hogy a főzés nem Pearl legnagyobb tehetsége, és a stílusérzéke, valamint a házdíszítése csak zavarba ejtett. De a fiam védte a feleségét, és tiszteletben tartottam ezt, még ha nem is gondoltam, hogy megérdemli az ilyen odaadást. 4 óra, ugye? Kérdeztem, hogy kitöltsem a szünetet. Igen. És, apa? A hangja halkabb lett. Kérlek, légy kedves Pearl szüleivel. Az utolsó alkalom kicsit awkward volt. Awkward. Milyen enyhe szó, hogy leírja a katasztrófát, ami volt az egyetlen karácsonyunk együtt 2 évvel ezelőtt. Akkor Pearl anyja, Imagigene Brangan, egy szociális életet élő nő, akinek a modora egy királynőé, a szókincse pedig egy piaci kereskedőé volt a harmadik pohár bor után, elkezdett kérdezősködni a kis üzletemről, és arról, hogy milyen kár, hogy Aiden nem követi a példámat, pazarolja a potenciáját a múzeumban lévő képekre. Férje, Bartolomev, egy volt közgazdaságtan tanár, akinek a kinézete olyan, mint aki örökké idiótákkal kénytelen beszélni, rendre megjegyzéseket tett a modern társadalom kulturális értékeinek hanyatlásáról. Pearl ott ült, mint egy mártír, míg Aiden tehetetlenül próbálta a beszélgetést semleges témákra terelni. Kitartottam, amíg Imigene arról kezdett beszélni, hogy az ő generációja teljesen tudatlan a modern világról. Ekkor nyugodtan emlékeztettem, hogy a kisvállalkozásom 67 alkalmazottat foglalkoztat, köztük 2 PhD-t, akiket a férje egyeteméről csábítottam el jobb feltételekkel. Az este korán véget ért, és azóta Pearl szülei és én csak formális üdvözlésekkel éltünk a ritka alkalmakon, amikor találkoztunk. Udvarias leszek, Aiden, ígértem a fiamnak. Mindig udvarias vagyok. Tudom, apa. Csak fontos Pearlnek és nekem. A hívás után hosszú ideig ültem a nappaliban, felidézve az emlékeket más alkalmakról, amikor Pearllel találkoztam. Az első vacsoránk, amikor Aiden elhozta, hogy megismerjem. Ő volt a sárm megtestesítője, a megfelelő kérdéseket tette fel, a megfelelő helyeken mosolygott. De a szemei, hideg, mérlegelő szemek, elárulták az igazi gondolatait. Láttam, ahogy a házam bútorait tanulmányozza, feljegyezve a régiségeket, a falakon lévő festményeket, a ritka könyvek gyűjteményét. Láttam, ahogy az arca megváltozik, amikor Aiden a cégemről beszélt. Aztán jött az eljegyzésük. Pearl ragaszkodott ahhoz, hogy egy drága étteremben vacsorázzunk, ahol dacosan vitatkoztunk a borválasztásról, annak ellenére, hogy barátok voltunk a borászat tulajdonosával, akit ő olyan lekezelően elutasított. Aiden akkor túl boldog volt ahhoz, hogy észrevegye a köztünk lévő feszültséget, és én túlzottan szerettem a fiamat ahhoz, hogy elrontsam az örömét, egy esküvőt, ahol kívülállónak éreztem magam. Pearl a távoli asztalhoz ültetett, magyarázva, hogy valamilyen ülési komplikációról van szó. A szülei az ifjú pár mellett ültek, akárcsak a sok barátja. Néhány vendégem, régi barátok és pár munkatárs, udvariasan úgy tettek, mintha nem vennék észre a megaláztatást. Aztán azok a 3 évnyi elidegenedés, amikor egyre ritkábban láttam a fiamat, és Pearl egyre inkább kapuőrként viselkedett, eldöntve, mikor és hol találkozhatunk. Aiden általában akkor hívott, amikor ő elfoglalt volt, és a beszélgetéseink egyre rövidebbek és felszínesebbek lettek. A házajándéka változást hozott volna. Reméltem, hogy a gesztusomat olajákként fogják fel, gelként, hogy elfogadom a házasságukat és boldogságot kívánok nekik.
Ezzel szemben Pearl természetesnek vette, és az én vonakodásomat, hogy teljesen átírjam a papírokat a nevükre, bizalmatlanságnak értelmezte. Ne aggódj, Lloyd! Nem fogjuk eladni a drága házadat, mondta akkor, szándékosan hangsúlyozva a te szót. Sóhajtottam és felálltam a székemből. Itt az ideje, hogy készülődjek a távozásra. Hagyomány, hogy a hálaadás vendégei hoznak valamit az asztalra. Úgy döntöttem, nem kísérletezek, és a biztonságos opciót választom, egy üveg jó bort a beszállítómtól. A 2000 éves Chateau Margaux a legjobbak egyike a gyűjteményemben. Pearl valószínűleg ennek a választásnak is találna okot a kritikára, de a többi vendég valószínűleg értékelni fogja. Aztán jött a kérdés, mit vegyek fel. Kinyitottam a szekrényt, és hosszasan néztem a zakók, ingek és nyakkendők sorait. Francis mindig segített nekem a különleges alkalmakra való öltözködésben. Ne azt a nyakkendőt, drágám! Túl szigorúvá tesz, gondoltam. Hallottam a hangját. A sötétkék zakót választottam, amit a 60. születésnapomra adott nekem. Egy fehér ing és egy alig észlelhető mintás nyakkendő. Elég formális egy ünnepre, de nem annyira, hogy távolságtartónak tűnjön. Zuhanyzás és borotválkozás után megpillantottam a tükörben a tükörképemet. Az évek során a ráncok mélyebbé váltak. A hajam teljesen ősz lett, de a szemeim még mindig ugyanazok voltak. Francis mindig azt mondta, hogy azért szeretett belém, mert a szemeim figyelmesek és kedvesek voltak. Kíváncsi voltam, hogy Aiden most lát-e bármit is bennük, azon kívül, hogy fáradtságot és csalódottságot. Az öltözködés után lementem a konyhába, és készítettem magamnak egy könnyű reggelit. Pirítós lekvárral és egy csésze tea. Rengeteg étel lesz a vacsorához, és nem akartam megbántani a háziasszonyt az étvágyam hiányával, bár kételkedtem benne, hogy Pearl észreveszi, ha egyáltalán eszem valamit. Az idő fájdalmasan lassan telt. Próbáltam olvasni, de nem tudtam koncentrálni a szavakra. Bekapcsoltam a tévét. A végtelen ünnepi felvonulások és a gicses filmek csak még magányosabbá tettek. Délután 2-kor már készen álltam, bár 4-ig nem kellett elindulnom. Elővettem egy régi fényképalbumot, abban a képekkel, amelyeken a kis Aiden látható. Itt az első lépéseit tette. Itt fújta el az 5. születésnapi tortájának gyertyáit. Itt ült a vállamon az állatkertben. Itt állt büszkén a diplomájában. Minden fotón ott vagyok én vagy Francis mellette, gyakran mindketten, egy boldog család, amelynek látszólag megbonthatatlan boldogságát a betegség törte össze. Az albumot bezártam, amikor az utolsó képekhez értem Francisról. Sápadt, sovány, de még mindig mosolygós. Még most, 12 évvel később is felfoghatatlan volt számomra. 4-kor gondosan becsomagoltam a bort egy ajándéktáskába, felvettem a kabátomat, és elhagytam a házat. Az autóm, egy 7 éves Lincoln Executive, volt az egyetlen luxus, amit megengedtem magamnak a cég eladása óta. Pearl egyszer régi vágásúnak nevezte, azt sugallva, hogy egy az én anyagi helyzetemhez illő férfi választhatott volna valami modernebbet és lenyűgözőbbet. De én szeretem az autó alapos, visszafogott kényelmét, a feltűnő részletek hiányát. Az út Aiden és Pearl házához körülbelül 20 percet vett igénybe. Szándékosan 4 órakor érkeztem, nem korán, hogy ne zavarjam meg az előkészületeket, és nem későn, hogy ne adjak nekik okot a boldogtalanságra. A ház előtt parkolva néhány percig ültem az autóban, gyűjtögetve a bátorságomat. A ház ünnepi hangulatban tündökölt a girlandokkal és díszekkel az ablakokon, valamint 2 nagy kerámiatök a bejárati ajtónál. Tipikus Pearl, nagyképű és hivalkodó. Amikor megvettem ezt a házat, nagyon másképp nézett ki. Egy elegáns viktoriánus kastély, karakterrel és történelemmel. Most, Pearl frissítései után, úgy nézett ki, mint egy fényes magazinképe. Makulátlan, de személytelen. Emlékszem arra a napra, amikor először láttam a házat. Az ingatlanügynök, ismerve az ízlésemet, több lehetőséget talált a történelmi Wilmingtonban, és ezt tetszett a legjobban. 1899-ben építette egy sikeres kereskedő, még mindig megvolt az eredeti fa burkolat, a festett üvegablakok és a márványkandallók. Elképzeltem, ahogy Aiden és Pearl itt élnek, talán több gyermeket vállalnak, unokák futkároznak a tágas szobákban. Az álmaim összetörtek. Pearl azonnal elkezdte a felújítást, a legtöbb történelmi részlet eltüntetésével a modern minimalizmus javára. Aiden nem bánta.
Mindig is alárendelte magát neki, amikor a házfelújításról volt szó. Én hallgattam, mert a ház technikailag tőle volt ajándék, bár jogilag még mindig az enyém volt. Mély levegőt véve kiszálltam az autóból, és a bejárati ajtó felé indultam. Minden lépéssel egyre nőtt a nyugtalanság érzése. A hálaadás a családi összetartozás ünnepe. De mit tegyél, ha a család csak papíron létezik? Az ajtónál haboztam, majd eltökélten megnyomtam a csengőt. Hangok és nevetések hallatszottak belülről. A vendégek már összegyűltek. Néhány másodperccel később az ajtó kinyílt, és Aiden állt a küszöbön. Az arca a megkönnyebbülés és a feszültség keveréke volt. Apa, örülök, hogy itt vagy. Megölelt, és egy pillanatra olyan melegséget éreztem, ami emlékeztetett egy időre, amikor még nem volt köztünk félreértések fal. Shroom, megígértem, válaszoltam egyszerűen, átadva neki a boros táskát. Aiden belenézett, és füttyentett. Chateau, Margot. Wow. Köszi, apa. Pearl megjelent a ház hátuljából, egy hibátlan bordó színű ruhában, haja és sminkje tökéletes volt, mintha egy magazin fotózására készülne, nem pedig egy családi vacsorára. Lloyd, végre! A mosolya nem ért el a szeméig. Mindenki már itt van. Csak rád vártunk. Közelebb lépett, és éreztem az drága parfüm illatát. Pearl az arcom mellett szagolt, utánozva azt a csókot, ami a szokásos üdvözlésünk volt. Hoztam bort, mondtam, bólintva Aiden kezében lévő táskára. Ó, milyen kedves! Pearl átvette a táskát, rápillantott a palackra, és átadta egy nőnek, aki pincérnői egyenruhát viselt, ahogy elhaladt mellette. Tedd hozzá a gyűjteményhez, Doris. Visszatartottam a sóhajt. Persze, Pearl felbérelt egy súlyos személyzetet. Soha nem hagyott ki egy lehetőséget, hogy megmutassa a státuszát. A státuszát, amit az én pénzemből szerzett, bár soha nem ismerné be. Gyere be, mindenki a nappaliban, intett az irányba, mintha még soha nem lettem volna ebben a házban, mintha nem én választottam volna, nem én fizettem volna érte, és nem én adtam volna nekik. Beléptem a tágas nappaliba, ahol a vendégek már összegyűltek. Imagigene és Bartolomé Brangan a kanapén ültek, poharakkal a kezükben. Mellette egy pár ült, akit nem ismertem. Nyilván ugyanazok a barátok a múzeumból. A szoba sarkában kis Noah egy táblagéppel játszott, egy dadus felügyelete alatt. Újabb emlékeztető, hogy Pearl inkább delegálja a szülői felelősségeket, amikor azok zavarják a társasági életét. Itt jön a háztartás patriarchája. Bartolomé lépett elém, kinyújtva a kezét. A hangja leereszkedő volt, mintha egy mulatságos öregemberhez beszélne, nem pedig egy olyan férfihoz, akinek a vagyona többszöröse az övének. Bartolomé Imagigen. Bólintottam mindkettőjüknek, megfogva a kinyújtott kezüket. Jó látni, hogy jó egészségnek örvendesz. Ó, meg vagyunk. Imagin köszöntött egy pohárral. Korunkban minden nap új fájdalom nélkül ünnep, nem igaz? Udvariasan mosolyogtam, figyelmen kívül hagyva koromra tett utalást. Imagigene alig 5 évvel volt fiatalabb nálam, de ő inkább úgy pozícionálta magát, mint egy másik, fiatalabb generáció tagja. Aiden sietett bemutatni a többi vendégnek, Olivernek és Vivian Talbotnak, a múzeum kortárs művészetének kurátorainak, ahol a fiam dolgozott. Kellemes középkorú párnak tűntek, anélkül, hogy Pearl környezetének feszengése és snobizmus jellemezte volna őket. Emer, Harrington, Aiden sokat mesélt rólad. Vivian mosolygott. Az impresszionista gyűjteményed biztosan lenyűgöző. Meglepetten néztem a fiamra. Valóban, volt egy kicsi, de értékes festménygyűjteményem, amit az évek során gyűjtöttem össze. Nem is tudtam, hogy Aiden említette ezt a kollégákkal folytatott beszélgetésekben. Túlzás, válaszoltam szerényen. Csak néhány festmény, amit szerencsésen sikerült megszereznem, amikor az árak még észszerűek voltak. Apa sosem dicsekszik a beszerzéseivel, közbeszólt Aiden. És hallottam a hangjában egy büszkeség hangját, amit régóta nem hallottam, amikor rólam beszélt. Pearl felénk jött, kezében egy pohár pezsgővel. Lloyd, mit hozhatok neked? Van néhány kiváló pezsgőnk, martini, whisky. Pezsgőt, kérem. A legkevésbé erős opciót választottam. Ma este tiszta fejre volt szükségem. Pearl megcsípte az ujjait, jelezve a pincérnőnek, és észrevettem, hogy Vivian és Oliver egymásra néztek.
Nyilvánvalóan nem én voltam az egyetlen, aki zavarban volt a buli hivalkodó fényűzésétől. Miután megkaptam a poharamat, hátraléptem az ablakhoz, és kinéztem a hátsó kertre, ahol egykor gyönyörű rózsakert volt. Most egy elegáns grillező hely és egy jacuzzi állt ott, Pearl újabb fejlesztése. Nagypapa, egy gyermeki hang hirtelen megszólalt, és éreztem, ahogy kis karok ölelik át a lábaimat. Lehajoltam, és láttam, hogy Noah őszinte örömmel néz rám, ami olyan ritka ebben a házban. Hello, bajnok! Lekuporodtam, hogy megöleljem az unokámat. Hogy vagy? Nagyobb lettél, mióta legutóbb találkoztunk. És anya azt mondja, hamarosan olyan magas leszek, mint apa. Noah büszkén mondta. Rajzoltam neked egy képet. Meg akarod nézni? Persze. Először mosolyogtam az egész nap alatt. Noah elrohant, hogy elhozza a rajzát, és elkapta Pearl pillantását, ami óvatos, szinte ellenséges volt. Nem szerette, amikor az unokámmal interakcióba léptem az ő felügyelete nélkül. Talán attól félt, hogy mondok neki valamit, ami aláásna a tekintélyét. Vagy talán csak nem akarta, hogy közel legyünk egymáshoz. Noah visszatért egy papírlappal, amin 3 figura volt. Egy nagy, egy közepes és egy kicsi. Ez te vagy, apa, és én, magyarázta. Horgászni megyünk együtt, mint a mesében, amit meséltél nekem. Lenyeltem a torkomban lévő gombócot. Igen, meséltem Noahnak a horgászkirándulásainkról Aidennel, amikor még kicsi volt. Nem gondoltam, hogy az unokám emlékezni fog rá. Szép rajz, Noah. Megtarthatom? Persze, hogy megtarthatod. Kifejezetten neked rajzoltam. Noah, ne zavarja nagyapádat, szólt közbe Pearl, aki hirtelen ott termett mellette. Menj, és segíts nagyinak megteríteni a gyerekek asztalát. A fiú engedelmesen elrohant, Pearl pedig hozzám fordult. Hamarosan kész a vacsora. Remélem, éhes vagy, Lloyd. Az idén különösen jó volt a pulykám. Bólintottam, összehajtottam az unokám rajzát, és a zakóm belső zsebébe tettem, közelebb a szívemhez, ami hirtelen összeszorult egy előérzettel, hogy ez az este sokkal nehezebb lesz, mint vártam. A vacsorázó helyiség Aiden és Pearl házában hivalkodó eleganciával volt díszítve. A 10 főre megterített asztalt gyertyák és ezüst gyertyatartók, aranyszélű porcelán és kristálypoharak díszítették. A középpontban egy hatalmas vázában őszi virágok álltak. A kompozíció túl tökéletesnek tűnt ahhoz, hogy nem professzionális készítette volna. A helyeket gondosan elrendezték, és nem lepett meg, hogy a távolság legvégén ültem, minél távolabb Pearltól, aki átvette a vezetést. Aiden a jobbján ült, Pearl szülei pedig a balján. A talbacsok közelebb ültek a középhez, Noah babysittere, Heather pedig mellettem foglalt helyet. Noah maga egy külön gyerekasztalnál ült a szoba sarkában, pedig ő volt az egyetlen gyerek a bulin. Nem ülhet Noah velünk, kérdeztem Aident, miközben elhaladt mellettem. Pearl azt gondolja, hogy unatkozna a felnőttek beszélgetését hallgatva, válaszolta bűntudatos mosollyal. Ráadásul lehet, hogy összekoszolna az asztalterítőt. Nem mondtam semmit, pedig emlékeztetni akartam, hogy az ő korában Aiden mindig velünk ült az asztalnál. Úgy döntöttem, hogy ma elkerülöm a konfliktust a fiam és unokám kedvéért. Amikor mindenki leült, Pearl fenségesen behozta a pulykát, vagy inkább úgy tett, mintha ő hozná, bár a súly nagy részét a pincérnő vitte, aki árnyékként követte őt. Folyla, jelentette be Pearl. Ez a nagymamám aláírás receptje, 32 fűszerrel és gyógynövényjel. Finomnak tűnik, drágám, énekelte Imagigene. Mindig is tehetséges voltál a főzésben. Elfojtottam egy mosolyt, emlékezve, hogy Aiden tavaly bevallotta, hogy a legtöbb ételt a vendéglőből rendelték, mert Pearl utálta a főzést. Mielőtt elkezdenénk, mondta Pearl, felemelve a poharát. Szeretnék egy köszöntőt mondani. A családunkra, közel és távol, egy új év együtt, mindenki felemelte a poharát. Megjegyeztem a szavakat és azokat, akik távol voltak, egy finom utalás az életemből való hiányomra. És szeretném hozzátenni, mondta Aiden hirtelen. Az apámra, aki ma velünk van. Köszönöm, hogy eljöttél, apa. Bólintottam a fiamnak, váratlan melegséget érezve a mellkasomban. Talán nem minden veszett el közöttünk. Pearl mosolygott, feszülten, és jelezte a pincérnőnek, hogy kezdje el a felszolgálást. Az ételeket körbeadták.
Pulyka, áfonyaszósz, krumplipüré, zöldbabos rakott zöldség, tök pite. Szóval, Lloyd, szakította meg a csendet Bartolomew. Hogy megy a céged, mióta elmentél? Még mindig talpon van. Több, mint talpon. Nyugodtan válaszoltam. Az utolsó negyedév rekordnyereséget hozott. Az új vezetőség remekül teljesít. Meglepetten, mondta Bartolomew. Általában, miután a alapító távozik, a vállalkozás rossz időszakon megy keresztül. Talán azért, mert megfelelően készítettem fel az utódokat, mondtam. És a tanácsban maradtam, hogy biztosítsam a zökkenőmentes átmenetet. Ó, tehát még nem engedted el teljesen a gyeplőt. Imagigene ezt is észrevette. Ez magyarázná a sikert. Észrevettem, hogy Aiden megfeszül. Mindig is utálta az apjától származó passzív-agresszív megnyilvánulásokat. A sógornőjétől és anyósától. Valójában Lloyd nagyon bölcs lépést tett, szólt közbe Oliver Talbot. A múzeumban a céget történelmét tanulmányoztuk, mint a régió ipari fejlődéséről szóló kiállítás része. Ez egy lenyűgöző stratégia a kontroll átadására. Hálásan bólintottam Olivernek. Jó volt találkozni valakivel, aki valóban érdeklődött az üzlet iránt, ahelyett, hogy minden alkalmat megragadott volna, hogy bántson. És te, Heather, Pör a dadushoz fordult. Minden rendben van Noah-vel? Észrevettem, hogy mostanában kicsit csintalan. Ó, nem mondanám, hogy csintalan, válaszolta Heather óvatosan. Csak kíváncsi. Nagyon okos fiú. Talán csak a fegyelem hiányzik neki. Pör az irányomba pillantott. Az ő korában szigorú kézre van szüksége. Az ő korában sok szeretetre és figyelemre van szüksége, érveltem. A gyerekek érzik, amikor a felnőttek valóban időt töltenek velük, és amikor csak ünnepelnek. Kellemetlen csend támadt. Pör vékony vonalba préselte ajkait, Aiden pedig bűnbánóan lesütötte a szemét. Mindenkinek megvannak a saját elképzelései a szülőségről, mondta Pör furcsa mosollyal. Néhány módszer elavul, tudod. A jó szülőség sosem avul el, mondtam halkan, unokámra nézve. A beszélgetés semleges témákra terelődött, kiállítások a múzeumban, az időjárás, a legfrissebb városi hírek. Csendben ettem, időnként rövid megjegyzésekkel támogattam a beszélgetést. Az étel finom volt, bár személytelen, mint egy drága étteremben, ahol minden tökéletes, de hiányzik a házi főzés különleges melege. Lloyd, hallottam, hogy nemrég jelentős összeget adományoztál a helyi kórháznak, mondta hirtelen Imagigene. Ez nagyon dicséretes. Honnan tudtad? Kérdeztem meglepetten. Jobb, ha nem népszerűsítem a filantrópiámat. Ó, nehéz bármit is elrejteni egy kisvárosban, mint Wilmington, mosolygott. Főleg, ha ilyen nagylelkű gesztusokról van szó. Csak véletlen, szólt közbe Pearl. Hogy a kórház éppen akkor jelentette be az új gyermekosztályt, amikor Noah vakbélgyulladással bement. Felnéztem, és találkoztam a sógornőm tekintetével. A kórháznak régóta szüksége volt a gyermekgyógyászat fejlesztésére. Csak felgyorsítottam a folyamatot. Milyen kényelmes, mondta Pearl. Bárcsak ugyanilyen érdeklődést mutatnál az unokád iránt a hétköznapokon is, nem csak vészhelyzetekben. Édesem, figyelmeztetett Aiden. Mi van? Csak azt mondom, hogy jó lenne, ha Lloyd rendszeresen meglátogatná Noah-t, ahelyett, hogy csak vészhelyzetekben jelenne meg hősnek. Pontosan tudod, miért nem látogatom meg gyakrabban az unokámat, mondtam halkan. És nem az én döntésem. Nos, persze, hogy ez mind az én hibám, sóhajtott Pearl szimpadiasan. Egy borzalmas menny, aki nem engedi, hogy az após meglássa az unokáját. Vagy talán az a tény, hogy a látogatásaid mindig azzal végződnek, hogy kritizálod a nevelésünket, és megpróbálod megvesztegetni a gyereket drága ajándékokkal. Amikor mindenki befejezte a desszertjét, Pearl felállt, és bejelentette, kávét szolgálnak fel a nappaliban. Doris, kérlek, takarítsd le az asztalt. A vendégek elkezdtek felállni. Észrevettem, hogy Noah már megkönnyebbült a magányos vacsorájából, próbálva felhívni a szülei figyelmét. De Pearl, csak figyelmetlenül, megsimogatta a fejét, Aiden pedig Oliverrel beszélgetett. Nagypapa. Noah hozzám futott. Rajzoltam egy másik képet. Meg akarod nézni? Persze, bajnok, mosolyogtam. Mutasd meg.
Elmentünk a nappali egy sarkába, ahol Noah kiterített előttem egy papírlapot, amin egy nagy ház és sok figura volt körülötte. Ez a mi családi otthonunk, magyarázta. Ez anya, apa, én és te. Mind együtt élünk. Éreztem, ahogy a szívem összeszorul. Annak ellenére, hogy Pearl a legjobb szándékaival távol akart tartani, Noah még mindig a család részeként tekintett rám. Ez egy gyönyörű rajz, mondtam halkan. Igazi művész vagy. Az este hátralévő része feszültséggel telt. Megpróbáltam Aidenről beszélni, hogy lehetőségem legyen rendszeresen látni az unokámat, de ő folyamatosan elkerülte a közvetlen választ, hivatkozva Pearl szükségességére a koordinálásra. Amikor a vendégek hazaindultak, úgy döntöttem, itt az idő, hogy én is távozzak. Megköszöntem a Talbotoknak a társaságot, udvarias búcsút intettem Pearl szüleinek, és Aidenhez léptem. Köszönöm az estét, fiam. Remélem, hamarosan látlak. Persze, apa. Aiden bólintott, de a tekintete elkerülte az enyémet. Hívni foglak jövő héten. Pearl mellettem állt, a mosolya nem ért el a szeméig. Jó volt látni Noat, tettem hozzá. Annyit nőtt azóta, hogy utoljára láttam. Igen, a gyerekek gyorsan nőnek, mondta Pearl hamis udvariassággal. Főleg, ha nem látod őket sokat. Figyelmen kívül hagytam a tört. A vacsora kiváló volt, hazudtam udvariasságból. Ó, majdnem elfelejtettem, kiáltotta Pearl, mintha hirtelen ötlete támadt volna. Várj egy percet. Gyorsan elment a konyhába, és visszatért egy műanyag tállal, amibe gondatlanul beleöntötte a vacsorája maradékát. Egy darab pulyka, néhány tört burgonya, szárított bab. Vedd el, nyújtotta felém a tálat alig leplezett megvetéssel. Tudod mit? Hirtelen elrántotta a kezét. Ezt még csak meg sem érdemled. A folyosón uralkodó csend füllet volt. Aiden döbbent és szégyenkező arccal nézett a feleségére. Pearl szülei, akik közel álltak, zavarban voltak, de nem meglepődtek. A Talbot házaspár, akik már a kabátjukat öltötték, megdermedtek, nyilvánvalóan nem tudták, hogyan reagáljanak a jelenetre. Forró hullámnyi megaláztatás és düh tört fel bennem. Minden elhanyagolt évemben Pearl soha nem volt ennyire nyíltan sértő. Pearl, végre Aiden is kiszorította. Mit csinálsz? Az igazat mondom, vágott közbe. Az apád évente egyszer jön ide, mindent kritizál, amit csinálunk, és aztán csodálkozik, miért nem hívják gyakrabban. Ez nem igaz, érvelt Aiden. Apa, sajnálom. Nem úgy gondolta. Felmutattam a kezem, megállítva a kifogásait. Rendben van, Aiden, mondtam nyugodtan, bár belül fortam. A feleségednek joga van a véleményéhez. Ránéztem arra, aki kihívóan, karbatett kézzel állt. Köszönöm a vendéglátást, mondtam jéghideg nyugalommal. Legyen szép napod. Válaszra sem várva megfordultam és elmentem, gondosan becsukva magam mögött az ajtót. Csak amikor már az autóban ültem, engedtem ki egy hosszú, remegő sóhajt. A kezem enyhén remegett, ahogy a kulcsot a gyújtásba helyeztem. Ez nem csupán egy újabb kínos családi vacsora volt. Ez egy nyilvános megaláztatás volt, szándékos és kiszámított. Pearl végre levette a maszkot, és megmutatta, mit gondol rólam valójában a fiam, a munkatársai és a szülei előtt. Lassanként kihajtottam a kocsiból, és hazafelé indultam, érezve azt a furcsa nyugalmat, ami egy nagy érzelmi felfordulás után következik be. Az estéből részleteket játszottam le a fejemben. Pearl megvető pillantásai, Aiden ügyetlen próbálkozásai, hogy simítsa a dolgokat, Noah családi rajza. A házismerős csenddel fogadott. Öntöttem magamnak egy pohár viskályt, és leültem a nappali székébe, nézve Francis képét. Sörn, láttad ezt, drágám? Kérdeztem a mosolygó arctól a képen. Láttad, hogy a fiad hogyan hagyja, hogy a felesége bánjon az apjával? Francis természetesen nem válaszolt, de tudtam, mit mondott volna. Mindig a türelemre és a megértésre ösztönzött. Az emberek ostobaságokat követnek el, amikor fenyegetve érzik magukat, szokta mondani. Talán Pearl fenyegetésnek látott engem Aiden és Noah felett gyakorolt kontrollja szempontjából. De a türelemnek vannak határai, és ma este elértem a határomat. Kihúztam a mobilomat, és tárcsáztam egy számot. A harmadik csengés után egy álmos hang válaszolt, Benson jogi irodák üzenetrögzítője. Hagyjon üzenetet.
Raymond, itt Lloyd Harrington. Elnézést a késői hívásért, de holnapra szükségem van néhány dokumentum előkészítésére. Egy házról van szó a Clover utca 42. szám alatt. Itt az ideje emlékeztetni a bérlőit, hogy kié is valójában. Letettem a telefont, és kortyoltam egyet a viskályből. Talán Pearlnak igaza volt. Még a maradékokra sem érdemeltem meg a tányérjukról. De hamarosan rájön, hogy az a ház, amelyben a tökéletes életét építi, évek óta az én türelmem alapjain állt. És ez az alap most éppen összedőlt. A nap első sugaraira ébredtem, ahogy átszűrődtek a függöny résein. A fejem kicsit fájt a tegnap este elfogyasztott viszki miatt, de a gondolataim meglepően tiszták voltak. Néha az érzelmi felfordulás pillanatában hozott döntések reggel hirtelen és meggondolatlan lépésnek tűnnek, de nem most. Csak 5 órát aludtam, de határozottan meg voltam győződve arról, amit tenni készültem. Az óra 7-et mutatott. Túl korai volt, hogy felhívjam az ügyvédemet, de éppen megfelelő idő egy csésze erős tea és a gondolkodás számára. Lementem a konyhába, elkészítettem a megszokott teát, és leültem az ablakhoz, nézve a kertet, amely már kezdett felkészülni a térre. A levelek majdnem lehullottak, felfedve a fák vázát, a fű elhalványult, és a Francis rózsák, amelyeket az évek során továbbra is ápoltam, téli álomba merültek a tavaszig. Az este újra és újra lejátszódott a fejemben, mint egy elakadt film. Pearl arca megvetéssel torzult, amikor kimondta azokat a szavakat, még azt sem érdemled meg. Aiden arcán a sok, a vendégek zavarba ejtése, a saját szégyenem és megalázottságom, majd a döntéssel járó nyugalom. 42 Clover Street, egy 4 hálószobás viktoriánus kastély, nagy kerttel és a 19. századig nyúló történelemmel. 3 éve vásároltam meg, közvetlenül Aiden és Pearl esküvője után, amikor világossá vált, hogy gyerekeket terveznek, és nagyobb helyre van szükségük, mint a belvárosi lakás, amit béreltek. Emlékszem arra a napra, amikor először láttam a házat. Az ingatlanügynök, aki ismerte az ízlésemet és a költségvetésemet, több lehetőséget mutatott, de ez az, ami a karakterével és a történetével vonzott. Felújításra szorult, de az alapja szilárd volt, mint minden, ami abban az időben készült. Azonnal elképzeltem, ahogy Aiden és Pearl ott élnek, a gyerekeik futkároznak a tágas szobákban, családi grillezések a hátsó kertben. A tulajdonossal folytatott tárgyalások rövidek voltak. Az árát alkudozás nélkül kifizettem, $1.200.000. Jelentős összeg, de nem egy olyan férfi számára, aki éppen eladott egy irányító részesedést a cégében 8 számjegyért. Amikor értesítettem Aident és Pearlt az ajándékról, a reakcióik különbözőek voltak. Aiden megdöbbent és meghatódott volt. Többször megölelt, ismételgetve, köszönöm, apa. Ez túl nagy lelkű. Pearl viszont számítóan elégedettnek tűnt, mintha csak azt kapta volna, ami már járt neki. Milyen kedves gesztus, Lloyd, mondta akkor, és a hangjában egy csepp őszinte hálát sem éreztem. Emlékszem, amikor először nézték meg a házat. Aiden csodálta a részleteket, a faragott lépcsőkorlátot, a nappali ólomüveg ablakait, a márványkandallót. Pearl viszont azonnal elkezdte tervezni, mit fog megváltoztatni. Ezeket a fapanelek eltávolításra szorulnak. Sötétítik a szobákat. A kandallót modernizálni kell. Teljesen hatástalan. A kert teljes átalakításra szorul. Ezek a régi módi rózsabokrok túl sok helyet foglalnak el. Még akkor is éreztem egy kis sajnálatot, de elnyomtam. Végül is, ez most az ő otthonuk volt, és joguk volt úgy berendezni, ahogy akarják. Csak éppen nem volt az ő otthonuk a szó teljes értelmében. Sóhajtottam egyet, és kortyoltam a már kihűlt teából. Amikor a ház adásvételi szerződéseit megírták, egy olyan döntést hoztam, ami akkor észszerű óvintézkedésnek tűnt, de most bizalmatlanság kifejezésének, talán jogosnak tűnt. Nem írtam a házat Aiden nevére, sem neki és Pearlnak közösen. Ehelyett a házat a saját nevemen hagytam, biztosítva Aidennak és családjának az életre szóló lakhatásjogát, amelyet saját belátásom szerint visszavonhattam. Az ügyvédem, Raymond Benson, éppen ezt az opciót javasolta. Lloyd, mondta, a fiad most házas. Alig ismered a feleségét. Ha, Isten ments, a házasság tönkre megy, a ház értékének fele őt illeti a válás során. Vagy ha a fiad el akarja adni a házat, és a fiatal párok gyakran váltanak otthont, elveszíted az ajándékot feletti kontrollt.
Egyetértettem a gondolatmenetével, de úgy döntöttem, hogy nem mondom el a Aidennak és Pearnak a jogi bonyodalmakat. Csak annyit mondtak nekik, hogy a ház az otthonuk, egy ajándék tőlem, és annyira élhetnek benne, ameddig csak akarnak. Reméltem, hogy soha nem kell felfednem ennek a megállapodásnak a teljes igazságát. Pearl biztosan gyanította, hogy valami nincs rendben. Többször is kérdezte a ház tulajdoni lapjairól, a vagyoni adókról, amelyek valamiért nem érkeztek meg az ő címükre. Aiden elhárította a kérdéseit. Apának valószínűleg mindent elintézett. Ne aggódj miatta. És valóban mindent elintéztem. Az adók, a biztosítás, sőt a közüzemi számlák is az én számláimon mentek keresztül. Bár Aiden ragaszkodott ahhoz, hogy legalább azt saját magának fizesse. Most megbántam, hogy nem voltam teljesen őszinte a fiamhoz. Talán, ha az elejétől fogva tudta volna az igazságot, a kapcsolatunk Pearl-al másképp alakult volna. Vagy valószínűbb, hogy soha nem engedte volna meg neki, hogy ilyen feltételekkel fogadjon el egy ajándékot. Az óra 9-et ütött. Jó időpont a hívásra. Befejeztem a hűvös teámat, és tárcsáztam a számot. Benson ügyvédi iroda. Miben segíthetek? Egy női hang válaszolt. Jó reggelt! Itt Lloyd Harrington. Raymond ott van? Igen, Emer. Harrington. Egy pillanat. Rövid várakozás után egy ismerős hang hallatszott a készülékben. Lloyd, megkaptam az üzenetet tegnap este. Erőteljesnek hangzott. Jó reggelt, Ray. Igen. Szeretném megbeszélni a Clover Street-i házat. Van esély arra, hogy ma találkozhassunk? Persze. Raymond érdeklődőnek tűnt. Tudok időt szakítani 11 órakor. Sürgős. Elég sürgős, válaszoltam. Ki akarom indítani a kilakoltatási eljárást. Volt egy szünet. A fiad? Raymond óvatosan kérdezte. A felesége, pontosítottam. És talán ő is, attól függően, hogy melyik oldalt választja. Egy másik szünet. Hosszabb. Lloyd, ez egy nagy lépés. Biztos vagy benne? Abszolút. Jó. Raymond. 11 óra, akkor hozd el az összes dokumentumot, amit csak van. Megköszöntem neki, és letettem a telefont. Felálltam az íróasztaltól, és az irodába indultam, ahol az összes fontos papír a széfből volt tárolva. A ház tulajdoni lapjai egy külön mappában voltak, érintetlenül a vásárlás óta. Kihúztam őket, és gyorsan átnéztem. Minden rendben volt. A ház az enyém volt. Nincsenek terhek vagy feltételek, amelyek zavarhatnák a döntésemet. Bezárva a széfet, leültem az íróasztalomhoz, és megnyitottam a laptopomat. Formális nyugdíjazásom ellenére továbbra is figyelemmel kísértem a cég ügyeit, és rendszeresen ellenőriztem az e-mailjeimet. Ma, a szokásos értesítések és levelek között, volt egy e-mail Aidentől, amelyet tegnap este küldött. Apa, sajnálom a tegnap estét. Pearl nem volt jól. Nem akarta, hogy bántsanak. Hívj, amikor tudsz. Keserűen elmosolyodtam. Nem akarta megsérteni. Az összes passzív agresszió és manipuláció után az előző napi tréfát teljesen szándékosan csinálta. Az utolsó csepp volt, ami túlcsordult a türelmem poharából. És most Aiden próbálta simítani a dolgokat, hogy magára vállalja a felelősséget vagy mentegetőzzön a felesége viselkedése miatt. Mint mindig, nem válaszoltam az e-mailre. Ahelyett, hogy a ház fényképeit néztem volna, amelyeket a felújítás előtt készítettek, Pearl által kezdett el, megnyitottam a fájlt. Itt volt a tágas nappali az eredeti fa burkolattal, amit ő rendelt el, hogy eltávolítsanak, és gipszkartonnal helyettesítsenek. Itt van az elegáns lépcső, faragott korlátokkal, amit a felismerhetetlenségig modernizált. Ott van a kert, évszázados fákkal, amelyek felét kivágatta, hogy helyet csináljon egy medencének és egy grillezőhelynek. Minden változtatás, amit Pearl a házon végzett, személyes sértésnek tűnt számomra. Nem azért, mert megváltoztatta az ajándékomat, hanem mert olyan figyelmetlenséggel tette ezt a ház története és karaktere iránt. Ugyanazzal a figyelmetlenséggel, amellyel irántam volt. Bezártam a laptopot, és ránéztem az órára. Még másfél óra volt hátra a találkozómig Raymonddal. Úgy döntöttem, hogy zuhanyozom és átöltözöm.
Nem csak az ügyvédemmel volt megbeszélve a találkozóm ma, hanem Walter Pierce-szel is, régi barátommal és volt üzlettársammal, aki néhány napra Wilmingtonban tartózkodott. A forró víz alatt továbbra is azon tűnődtem, hogyan jutottunk el Aidennel idáig. Valaha közel álltunk egymáshoz, mielőtt Francis meghalt, mielőtt a munkába merültem a gyász elől menekülve, mielőtt feleségül vette Peart. Emlékeztem, hogyan mentünk horgászni, amikor fiú volt. Hogyan tanítottam megvezetni. Hogyan választottunk együtt főiskolát. Aztán valami eltört. És minden évben a repedés egyre szélesebb lett. Öltönybe öltözve, egy régi szokás, amiből nem tudtam megszabadulni. Még nyugdíjasként is lementem az emeletre, és megnéztem a telefonomat. 2 kihagyott hívás Aidentől. Nem törődtem azzal, hogy visszahívjam. Ez nem volt az a pillanat, amikor olyan beszélgetéseket folytathattam, amelyek sehova sem vezetnek. Először be kellett fejeznem, amit elkezdtem. Raymond irodája Wilmington belvárosában, egy régi vörös téglás épületben volt, amely különböző ügyvédi irodáknak adott otthont. Pontosan 11 órakor érkeztem, és felmentem a 3. emeletre. Lloyd Raymond a recepción fogadott. Jöjjön be! Mondtam neki, hogy ne zavarjanak minket. Raymond Benson volt az ügyvédem az elmúlt 20 évben, mióta a cég elkezdett terjeszkedni, és megbízható jogi tanácsadóra volt szükségem. Egy alacsony, zömök férfi, éles szemekkel és gyakorlati megközelítéssel a problémák megoldásához. Ritkán tett fel felesleges kérdéseket, de mindig kiegyensúlyozott megoldásokat kínált. Az irodájába mentünk, egy tágas szoba, amely a folyóra nézett. Raymond intett, hogy üljek le az íróasztala előtt lévő székre. Szóval, kezdte, amikor leültünk. Azt akarja, hogy a fia feleségét kilakoltassa a házból, ami technikailag az öné. Jól értem a helyzetet. Igen, bólintottam. A megállapodásunk feltételei mindig azt jelentették, hogy ott élhetnek, ahogy jónak látom. Most visszavonom ezt az engedélyt. Megkérdezhetem, mi történt? Raymond ítélet nélkül nézett rám, csak szakmai érdeklődéssel. Röviden elmondtam neki az előző esti vacsorát anélkül, hogy érzelmi részletekbe bocsátkoztam volna. Raymond figyelmesen hallgatta, időnként jegyzetelt a noteszébe. Értem, mondta, amikor befejeztem. És biztos vagy benne, hogy ezen az úton akarsz menni. A kilakoltatás komoly dolog, Lloyd. Tartósan károsíthatja a kapcsolatodat a fiaddal. A kapcsolat már így is sérült, válaszoltam. És nem látom, hogyan javulhatna, amíg Pearl továbbra is manipulálja Aident, és az ajándékomat ellenem használja. Raymond bólintott, elfogadva a döntésemet. Rendben, nézzük meg a papírokat. Átadtam neki a mappát, és alaposan átvizsgálta a tartalmát, időnként megállva egy-egy tételnél, és újraolvasva azokat. Minden rendben van, mondta végül. Jogi szempontból a ház teljesen a tiéd, és jogod van eldönteni, ki lakik benne. De figyelmeztetlek, a kilakoltatási folyamat hosszú és kellemetlen lehet, különösen, ha úgy döntenek, hogy vitatják. Dorne, milyen indokokkal támadhatják meg? Kérdeztem. Azt állíthatják, hogy a ház feltétel nélkül ajándékozva lett, hogy volt egy szóbeli megállapodás az ingatlan átruházására. Raymond vállat vont. Az ügyvédek találékonyak lehetnek, de a dokumentumok tisztaságát figyelembe véve nem sok esélyük van. Mennyi ideig tart a folyamat? Általában 30-90 nap, attól függően, hogy mennyire ellenállnak. Az első lépés egy hivatalos kilakoltatási értesítés indoklással. Milyen indokot adjunk meg? Kérdeztem. A tartózkodási feltételek megsértése, javasolta Raymond. Tekintettel arra, hogy nem voltak hivatalos feltételek, hivatkozhatnánk a tulajdonos tiszteletének megsértésére, mint a hallgatólagos feltételek megsértésére. Bólintottam, egyetértvén a logikájával. Mi a következő lépés? Miután az értesítést kézbesítették, bizonyos időtartam áll rendelkezésükre, hogy önként elhagyják a helyiséget. Ha nem teszik, pert indítunk kényszerkilakoltatásért. Akkor lesz egy bíróság, ahol mindkét fél előadja az érveit, és a bíró döntést hoz. Milyen esély van arra, hogy a döntés az én javamat szolgálja a papírok alapján? Elég jó, biztosított Raymond. De Lloyd, újra megkérdezem, biztos vagy benne, hogy ezen az úton akarsz menni? Talán előbb beszélned kellene a fiaddal. Meg kellene magyarázni a helyzetet. Tűnődtem.
Aiden tényleg nem tudta az egész igazságot a házról. Talán azt hitte, hogy a ház az övék, és megdöbbent volna, ha megtudja a helyzet valóságát. Másrészt az évek csendje és türelme nem használt. Gondolkodom rajta, mondtam végül. De kezdjük el előkészíteni a dokumentumokat. Raymond bólintott, és megnyomta az interkom gombot. Susan, hozd el kérlek a kilakoltatási értesítési űrlapokat. A következő órát azzal töltöttük, hogy kitöltöttük a szükséges papírokat. Minden információt beírtam, aláírtam az űrlapokat, ahol a nevemre volt szükség, és hallgattam, ahogy Raymond újra elmagyarázza a folyamatot. Az értesítést ajánlott levélben küldöm visszaigazolással, mondta, amikor végeztünk. Egy példányt futárral is eljuttatunk, és kitűzzük a ház bejárati ajtajára. Így nem tudják majd állítani, hogy nem kapták meg az értesítést. Mikor fog ez megtörténni? Kérdeztem. Ma mindent el tudok küldeni, válaszolta Raymond. Holnap vagy holnap után megkapják az értesítést, attól függően, hogy hogyan működik a posta. Bólintottam, furcsa keveréket érezve a határozottság és a sajnálat között. Jó. Tedd meg. Kezet fogtunk, és úgy léptem ki Raymond irodájából, hogy úgy éreztem, átléptem egy bizonyos Rubicont, amely után már nem lesz visszaút a régi életemhez. Kint napos, de hűvös idő volt, tipikus novemberi nap Wilmingtonban. Elhatároztam, hogy gyalog megyek a étterembe, ahol Walterrel találkoztam, és körülbelül 20 percet vett igénybe. Ez alatt próbáltam összeszedni a gondolataimat, hogy felkészüljek a barátom elkerülhetetlen kérdéseire a családommal kapcsolatban. Walter már várt rám egy ablak melletti asztalnál. Amikor meglátott, felállt és megölelt. Majdnem egy éve nem láttuk egymást, mióta Floridába költözött. Lloyd, egyáltalán nem változtál, öreg róka. Mosolygott. Meg vagy barnulva. Mondtam, hogy Florida jót tesz neked. Leültünk, rendeltem italokat és ebédet, és a beszélgetés természetesen a hírekre, a munkára és a közös ismerősökre terelődött. Hálás voltam, hogy Walter nem kérdezte meg azonnal Aidenről és a családjáról. Nyilván érezte, hogy ez érzékeny téma számomra. Csak amikor befejeztük a főételt, és a pincér hozta a kávét, kérdezte Walter óvatosan, hogy van Aiden. Láttad mostanában? Tegnap. Bólintottam. Hálaadás, családi vacsora. Milyen volt? Hallottam a hangjában a felismerést, hogy a válasz nem lesz túl pozitív. Nem túl jó, bevallottam. Valójában most jöttem a jogászom irodájából. Kiürítési eljárást indítok Pearl ellen a ház miatt, amit nekik vásároltam. Walter megfulladt a kávéjától. Mi? Lloyd, ez komoly. Komolyabb, mint gondolnád. Röviden meséltem neki az előző esti incidensről. Walter megrázta a fejét. Nehéz, de biztos vagy benne, hogy a kiürítés a helyes válasz. Tönkreteheti a kapcsolatodat a fiaddal örökre. Mi a kapcsolatunk most? Kérdeztem keserűen. Havonta egyszer találkozunk, beszélgetünk az időjárásról és a munkáról, elkerülve minden lényeges témát. Megengedi a feleségének, hogy irányítsa az életét és bántalmazza az apját. Mi pontosan az, amit kockáztatok? A megbékélés lehetősége, válaszolta Walter halkan. Lehetőség arra, hogy egy nap változzon valami. Kinéztem az ablakon a járókelőkre, akik a maguk dolgával foglalkoztak, tudomást sem véve az étterem üvegén belül zajló drámáról. Tudod, évek óta gondolkodom ezen, mondtam végül, várva, remélve, hogy Pearl meglágyul, hogy Aiden megtalálja az erőt, hogy ellenálljon a manipulációinak, de minden évben csak rosszabb lett. És most már csak fáradt vagyok a várakozástól. Walter megértően bólintott. Mit fogsz tenni, ha Aiden a feleséged mellett áll? És valószínűleg fog. Akkor el kell fogadnom, hogy elvesztettem a fiamat. Válaszoltam nehéz szívvel. Avana, talán már régóta elvesztettem őt. Csak nem akartam bevallani. És Noah, Walter megkérdezte, a te unokád, készen állsz, hogy őt is elveszítsd? Ez volt a legfájdalmasabb kérdés mindközül. Noah, az ártatlan 6 éves fiú, aki összegyűjtötte a családunkat, aki annyira izgatott volt, hogy eljöjjek, lenyeltem a torkomban lévő gombócot. Hakum, remélem, Pearl nem fogja fegyverként használni a gyermeket, mondtam, bár belül tudtam, mennyire naív ez a remény.
De ha mégis, nos, ez egy újabb oké lenne, hogy ne bánjam meg a döntésemet. Könnyedebb hangulatban fejeztük be az ebédünket, nosztalgiázva a régi időkről, a jövőbeli tervekről beszélgetve. Walter meghívott, hogy látogassam meg Floridában karácsonykor, és megígértem, hogy átgondolom az ajánlatot. Amikor búcsúztunk kint, Walter határozottan megszorította a kezem, és azt mondta, bármi történik, Lloyd, ne feledd, hogy nem vagy egyedül. Vannak barátaid, akik mindig támogatni fognak. Köszönöm, mondtam őszintén. Sokat jelent nekem. Amikor hazaértem, találtam néhány elmaradt hívást Aidentől és egy új üzenetet. Apa, kérlek, hívj vissza. Beszélnünk kell. Eldöntöttem, hogy ma nem hívom vissza. Hadd kapja meg először az értesítést, tudja meg az igazságot a házról, és aztán beszélgetünk, ha még mindig akar velem beszélni. Az estét régi fényképek rendezésével töltöttem, Aiden gyerekkori pillanataival, a családi kirándulásainkkal, olyan emlékekkel, amelyek soha nem térnek vissza. Nem éreztem megbánást a döntésem miatt, csak szomorúságot a felismerés miatt, hogy a dolgok másképp alakulhattak volna, ha figyelmesebb apa lettem volna, ha Francis nem hal meg olyan korán, ha Aiden más életpartnert választott volna. De ha csak, nem változtatja meg a valóságot. És a valóság az, hogy holnap vagy holnap után Pearl megkapja a kilakoltatási értesítést, és egy új fejezet kezdődik a családi történetünkben. Egy fejezet, amelyben végre visszanyertem az irányítást a helyzet felett, és talán a saját életem felett is. A következő 2 nap furcsa feszültségben telt el. Folytattam a napi dolgaimat, olvastam, válaszoltam az e-mailekre, telefonáltam volt kollégákkal, sőt, rutinvizsgálatra is elmentem az orvoshoz. De mindvégig, a fejemben egy visszaszámláló óra ketyegett. A bomba el volt helyezve, és vártam a detonáció pillanatát. Aiden még néhány alkalommal hívott, de nem válaszoltam. Rájöttem, hogy ez gyáva cselekedet, de időre volt szükségem, hogy összeszedjem a gondolataimat a elkerülhetetlen összecsapás előtt. Ráadásul azt akartam, hogy az első csapás Pearl-t érje. Megérdemelte az összes manipuláció és elhanyagolás után. A harmadik napon a Raimonddal tett látogatásom után, körülbelül délután 3 órakor, megcsörrent a telefon. Pearl száma. Ez az, gondoltam. Az igazság pillanata. Mély levegőt vettem, és felvettem. A vonal másik végén lévő hang éles, izgatott volt. Mi a francot jelent ez, Lloyd? Feltételezem, megkaptad az értesítést, válaszoltam nyugodtan. Értesítést? A hangja egy oktávval magasabbra emelkedett. Ezt nevezed értesítésnek? Ez valami beteg vicc? Tényleg megpróbálsz kilakoltatni minket a saját házunkból? A ház nem a tiéd, Pearl, mondtam laposan. Soha nem volt a tiéd. Az enyém. Miről beszélsz? 3 éve adtad nekünk ezt a házat. Volt egy házavató bulink. Kocintottál. Lehetőséget adtam neked, hogy benne élj, tisztáztam. De a tulajdonjog még mindig az enyém. Nézd meg a dokumentumokat, ha nem hiszel nekem. Bár a házhoz csatolt értesítés alapján a jogászod már elmagyarázta neked a helyzetet. Volt egy szünet, majd hallottam egy levegővételt. Pearl nyilvánvalóan próbálta kontrollálni a dühét. Nahashú, hazudtál nekünk, mondta végül. Minden évben azt hagytad, hogy azt higgyük, a ház a miénk, és azt is, hogy a tiéd. Soha nem mondtam, hogy átadtam a tulajdonjogot, szakítottam félbe. Ezt te magad feltételezted, és úgy tűnik, kényelmesen elfelejtetted megkérdezni a részletekről, miközben élvezted az összes előnyt. Aiden tudott erről. Kérdezte hirtelen, a hangjában új gyanúval. Garin, nem, válaszoltam őszintén. Nem akartam megszégyeníteni őt. Azt hitte, a ház tényleg a tiéd. Ó, milyen nemes, nevetett Pearl. Hazudtál a saját fiadnak. De persze, ez az ő érdekében volt. Nem hazudtam, válaszoltam. Csak nem mentem bele a jogi részletekbe. A ház ajándék volt feltételekkel, és a fő feltétel a kölcsönös tisztelet volt, amit soha nem láttam tőled. És ezért döntöttél úgy, hogy az utcára dobi minket egy rossz hálaadás vacsora miatt. Próbálta színlelni a felháborodást, de hallottam a pánikot a hangjában. Nem egy vacsora miatt, Pearl, mondtam halkan. 3 év folyamatos elhanyagolás és manipuláció miatt. Ahogyan rendszerszerűen elidegenítetted a fiamat tőlem.
Ahogyan korlátoztad a látogatásaimat az unokámmal minden megvető pillantás, minden leereszkedő megjegyzés miatt. Minden alkalommal, amikor Aiden közénk állt. Ez nevetséges, horkantott. Soha nem tiltotta meg Aidennek, hogy lásson téged. Ha a kapcsolatotok megfagyott, te vagy a hibás. Tényleg? Éreztem, hogy a haragom felfakad bennem, de megőriztem a hangom nyugalmát. Ki? Ki mondta le az utolsó pillanatban a találkozóinkat hirtelen tervek miatt? Ki ragaszkodott ahhoz, hogy Aiden hétvégén dolgozzon, amikor azt javasoltam, hogy együtt utazzunk? Ki győzte meg őt, hogy az én próbálkozásaim Noah életében való részvételre a szülői tekintélyed aláásására irányulnak? Paranoid vagy, válaszolta Pearl. Nincs bizonyítékod. Nincs szükségem bizonyítékra, Pearl. Tudom, mit láttam és éreztem az évek során. És az este csak az utolsó csepp volt. Az a pillanat, amikor végre megmutattad az igazi énedet, nem csak nekem, hanem mindenki másnak is. És ezért úgy döntöttél, hogy nem csak engem, hanem Aident és Noah-t is megbüntetsz. A hangja megremegett, amikor a fiáról beszélt. Készen állsz arra, hogy megfoszd a saját unokádat az otthonától. Ez a kérdés fájó pontot ütött. Noah ártatlan áldozat volt a felnőtt játékaikban, és a gondolat, hogy szenvedhet a döntésem miatt, bántott. De azt is tudtam, hogy Pearl fegyverként használja a gyermeket. Most és mindig. Van elég pénzed, hogy bérelj vagy vásárolj egy másik házat, mondtam. Aiden jól keres a múzeumban, és amennyire tudom, te is jó díjakat kapsz az események szervezéséért. Noah nem fog az utcán élni. Tényleg azt hiszed, hogy ez a pénzről szól? Kiáltott Pearl. Ez az ő háza. Ismeri minden sarkát. Vannak barátai a környéken, az ő szobája, az ő cuccai. Minden elvihető, válaszoltam nyugodtan. A gyerekek gyorsabban alkalmazkodnak, mint a felnőttek. De ha ennyire aggódsz Noah jólétéért, talán előbb kellett volna erről gondolkodnod, mielőtt nyilvánosan megaláztad a nagyapját. Csend volt a vonal másik végén. Aztán hallottam, ahogy Pearl mély levegőt vesz. Nézd, Lloyd! A hangja hirtelen lágyabb lett, szinte hízelgő. Rájöttem, hogy tegnap túlságosan reagáltam. Stresszes voltam az ünnepi előkészületek miatt, idegesítettek a munkahelyi dolgok. Nem kellett volna ezeket mondanom, és tényleg sajnálom. Majdnem nevettem. Pearl tipikus taktikája. Amikor a nyomás és az agresszió nem működik, áttér a hamis bocsánatkérésekre és a feltételezett megbánásra. Túl késő a bocsánatkérésekre, Pearl. Mondtam, a döntés megszületett. De ez őrültség, a hangja újra éles volt. Nem egyszerűen kirúghatsz minket. Jogaink vannak. 30 napod van, hogy elhagyd a házat, emlékeztettem. Ez több mint elegendő idő egy új lakás keresésére. Harcolni fogunk ezzel, mondta fenyegetően. Már beszéltem egy ügyvéddel. Azt mondta, hogy megkérdőjelezhetjük a döntést. Hogy a ház ajándék volt számunkra, és vannak tanúk. Tanúk mire pontosan? Kérdeztem nyugodtan. Hogy adtam neked a házat, hogy ott éljetek. Ezt senki sem vitatja. De a jogi dokumentumok magukért beszélnek. Én birtoklom a házat. Aiden dühös lesz. Pearl taktikát váltott. Soha nem fog megbocsátani ezért. Talán, ismertem be nehéz szívvel, de ez egy kockázat, amit hajlandó vagyok vállalni. Miért? Valódi zavarodottság volt a hangjában. Miért tennéd tönkre a kapcsolatodat a fiaddal egy apróság miatt? Apróság? Újra éreztem, ahogy a düh felszínre tör bennem. Azt hiszed, hogy apróság, hogy évek óta módszeresen tönkreteszed a családunkat. Hogy a fiamat bábként használtad a játékodban. Hogy megfosztottad az unokámat attól a lehetőségtől, hogy megismerje a nagyapját. Hogy az ajándékomat kontrolláló eszközzé változtattad. Túlzásba viszed. Nem, Pearl. Végre igazat mondok. Megszakítottam. Tudod, mi a legszomorúbb rész? Nem csak a fiammal és az unokámmal való kapcsolatomat vetted el, hanem Aident is megfosztottad az apjától. Meggyőzted, hogy az az ember, aki egész életét a jólétéért dolgozta, aki jobban szerette őt, mint bármi mást a világon, hirtelen akadálya a boldogságodnak.
Kényszerítettél, hogy válasszon az apja és a felesége között, tudva, hogy mindig melletted fog állni ebben a választásban, mert jó férj, és szeretné, ha a házassága sikeres lenne. Ez nem igaz, tiltakozott Pearl, de nem ugyanazzal a magabiztossággal. De igen, az, mondtam határozottan. És most, hogy elvesztetted a fejed fölötti tetőt, talán végre rájössz, hogy a cselekedeteknek következményei vannak, hogy nem manipulálhatod az embereket végtelenségig, és nem várhatod el, hogy ezt elviseljék. Zaj hallatszott a telefonban. Úgy tűnt, Pearl valakivel beszél. Aztán visszatért a beszélgetéshez, és a hangja furcsán megfeszítettnek tűnt. Aiden most érkezett. Beszélni akar veled. Mielőtt válaszolhattam volna, a fiam hangja hallatszott a telefonban, izgatottan, zavarodottan, egy kis dühvel. Apa, mi történik? Valami kilakoltatási értesítő van a házunkhoz csatolva. Van valami hiba? Mély levegőt vettem, felkészülve a beszélgetés legnehezebb részére. Nem, fiam, nincs hiba. De miért? A hangja remegett. Azért, ami a hálaadáskor történt. Pearl már bocsánatot kért. Azt mondta, túlságosan reagált. Nem csak ez, Aiden. Mondtam halkan. Van valami, amit nem tudsz. A ház, amiben laksz, jogilag hozzám tartozik. Mindig is hozzám tartozott. Hosszú szünet következett. Mi? Aiden végül azt mondta, de te adtad nekünk a házavató bulin. Azt mondtad, hogy ez az én ajándékom neked, pontosítottam. És ez igaz volt. Lehetőséget adtam neked, hogy egy gyönyörű otthonban élj, anélkül, hogy a jelzálog vagy a bérleti díj miatt kellene aggódnod. De megtartottam a tulajdonjogot. Miért? A hangjában valódi meglepetés volt. Nem bíztál bennünket. Azt hitted, eladjuk. Gondoltam a házasság bonyolultságára, válaszoltam óvatosan. És meg akartalak védeni a lehetséges bonyodalmak elől. A várásra gondolsz? A hangja hidegebb lett. Te nem hittél a házasságunkban az elejétől fogva. Én hittem bennetek, Aiden, mondtam őszintén. De láttam, hogy Pearl hogyan viszonyul a pénzhez, a tulajdonhoz, és nem akartam, hogy valaha is olyan helyzetbe kerülj, ahol meg kell osztanod ezt a házat. Tehát ez alatt az idő alatt, amíg pénzt fektettünk a javításokba, a fejlesztésekbe, amíg adót fizettünk, én fizettem az adókat, mondtam halkan. És a biztosítást, mindössze a közüzemi díjakat és a saját fejlesztéseidet fizetted. És te azt hiszed, hogy ez igazolja a csalást? Düh kezdett felépülni a hangjában. 3 évig hazudtál nekem. Nem hazudtam, válaszoltam. Csak nem adtam át az összes részletet. És őszintén szólva, soha nem kérdeztél. Mert bíztam benned, Aiden, majdnem kiáltotta. Azt hittem, az apám nem fog megcsalni. Szavai fizikailag megütöttek. Igaza volt. Tényleg nem voltam teljesen őszinte vele. De az oké számomra indokoltnak tűnt. Aiden, azt tettem, amit helyesnek gondoltam, mondtam halkan. Talán tévedtem, de ez nem változtat azon a tényen, hogy Pearl viselkedése az összes év alatt ilyen volt. Hagyj ki Pearl ebből, félbeszakított. Ez kettőnk között van, apa. Kettőnk között. Megbetrejtetted a bizalmamat. Mi a helyzet azzal a ténnyel, hogy hagytad, hogy a feleséged rendszer szinten megalázzon engem? Kérdeztem, érezve, hogy az érzelmeim irányítása kezdenek kicsúszni a kezeim közül. Mi a helyzet azzal, hogy mindig az ő oldalát választottad, még akkor is, amikor tévedett? Mit szólsz ahhoz, hogy hagytad, hogy korlátozza a Noah-vel való kapcsolatomat? Ez nem igaz, válaszolta Aiden. De kétség volt a hangjában. Nem így van. Kérdeztem keserűen. Mikor volt az utolsó alkalom, hogy kezdeményezted, hogy láss engem? Mikor hoztad utoljára Noah-t hozzám anélkül, hogy először Pearl-lel egyeztettél volna? Mikor védítél meg utoljára, amikor ő lekezelően beszélt az életemről, az értékeimről, a döntéseimről? Aiden hallgatott, és én folytattam, végre kiadva mindent, ami évek óta felhalmozódott bennem. Te vagy az egyetlen fiam, Aiden. Anyád halála után te vagy a legértékesebb dolog, ami maradt nekem. És látni, ahogy lassan eltűnsz az életemből, árnyékká válva egy nő mellett, aki saját ambícióihoz használ téged, összetörte a szívemet. Szaggatta a szívemet.
Pearl szeret engem, mondta Aiden halkan. Nem tökéletes, de jó anya Noahnak, és nem kételkedem benne, hogy a maga módján szeret téged, egyetértettem. De a szerelemnek nem kellene megkövetelnie más kapcsolatok feladását. Az igazi szerelem nem elszigetel, hanem egyesít. És ezért döntöttél úgy, hogy kilakoltat minket a házból. Keserű csalódottság volt a hangjában. Ez a te módod az egyesítésre. Ez az én módon, hogy végre kiálljak magamért, válaszoltam. Hogy megmutassam, hogy már nem tűröm a hanyagságot és a manipulációt, hogy a türelmemnek és a nagylelkűségemnek is vannak határai. És most mi van? Kérdezte Aiden egy szünet után. Van 30 napunk, hogy új lakást találjunk. Elmagyarázni Noahnak, miért költözünk. Újra kezdeni. Megvannak az eszközeid. Emlékeztettem őt. Kiadnál egy lakást, vagy akár vennél egy kisebb házat is. Ez nem a világ vége, Aiden. Talán nem neked, hangja távolinak tűnt. De nekünk, mindent megváltoztat. Éreztem, hogy valami összeszorul a melkasomban. A félelem, hogy tényleg örökre elveszíthetem a fiamat. Aiden, kezdtem lágyabban. Talán tudnánk. Nem, apa, félbeszakított. Most nem akarok hallani javaslatokat vagy kompromisszumokat. Döntést hoztál anélkül, hogy konzultáltál volna velem, anélkül, hogy elmondtad volna. Most azt fogjuk tenni, amit helyesnek gondolunk. Mit jelent ez? Kérdeztem óvatosan. Azt jelenti, hogy új lakást fogunk keresni, mondta határozottan a hangjában. És újra gondoljuk a kapcsolatunkat. Aiden, kérlek, ne hozz elhamarkodott döntéseket, kértem. Találkozzunk, beszéljünk személyesen. Most nem az idő, apa. Megszakította. Le kell nyugtatnom Pearl-t, és gondolkodnom kell, hogyan magyarázzam el mindezt Noahnak. Később jelentkezem. Mielőtt bármit mondhattam volna, letette a telefont. Lassanként letettem a telefont az asztalra, érezve a megkönnyebbülés és a pusztulás furcsa keverékét. A beszélgetés nem úgy alakult, ahogy terveztem. Reméltem, hogy Aiden legalább megpróbálja megérteni a motivációimat, de a reakciója kiszámítható volt. Sokkoló, árulás érzése, düh. Kíváncsi voltam, mit mondott Pearl neki, miközben vele beszéltem, mielőtt megérkezett. Milyen verzióját adta elő az eseményeknek? Ismerve őt, nem kétséges, hogy ártatlan áldozatként állította be magát az én bosszúm áldozataként. Felálltam és az ablakhoz mentem. A nap már leáldozott, az árnyékok megnyúltak, az utolsó napsugarak aranyozva csillogtak a fák tetején. A világ továbbra is létezett, annak ellenére, hogy a kisemberi drámák játszódtak le a határain belül. Megszólalt a telefon, újra Aiden száma. Habozva, de felvettem. Igen, Pearl vagyok. A hangja furcsán nyugodtnak tűnt. Aiden kiment egy kis levegőt venni. Egy utolsó dolgot szeretnék mondani neked. Figyelek, válaszoltam fáradtan. Azt hiszed, hogy nyertél, mondta lassan. Azt hiszed, hogy megtanítottál egy leckét, de amit nem realizálsz, az, hogy többet vesztettél, mint nyertél. Aiden soha nem fog megbocsátani neked ezért a árulásért. És Noah, soha többé nem fogod látni az unokádat. Ez fenyegetés? Kérdeztem, miközben hideg futott végig a hátamon. Nem, ez egy ténymegállapítás, a hangja jéghideg volt. Te magad romboltad le az összes hidat, és most élned kell a következményekkel. Pearl, ne vonj be a gyereket a konfliktusainkba, kértem. Ez nem az ő hibája. Te hoztad őt ebbe, amikor úgy döntöttél, hogy végrehajtod a kilakoltatását, mondta. Ami ezután történik, az a te lelkiismeretedre nehezedik. És letette anélkül, hogy lehetőséget adott volna a válaszra. Ott álltam, a telefont szorongatva, és éreztem, ahogy a félelem lassan rám tör. Nem magamért, hanem Noahért, Aidenért. Mi van, ha Pearl igazat mondott? Mi van, ha tényleg minden hidat leromboltam, üldözve a bosszú múló elégedettségét? De aztán eszembe jutottak azok az évek a megaláztatásról és manipulációról. Az összes alkalom, amikor Pearl a fiam és unokám iránti szeretetemet fegyverként használta ellenem. Az összes alkalom, amikor Aiden hagyta, hogy ezt tegye, engedve az irányítása alá. Nem élhetek így tovább.
Ha a méltóságom visszaszerzésének ára a fiamhoz fűződő kapcsolatom elvesztése, nos, ez egy fájdalmas, de szükséges ár. Legalább Aiden most már tudta az igazságot a házról, a motivációimról. Hogy mit kezd ezzel az igazsággal, az az ő döntése. Visszaültem a székembe, és lehunytam a szemem. Hirtelen borzasztóan fáradtnak éreztem magam, mintha az összes évem és meg nem valósult reményeim súlya egyszerre nehezedett volna rám. Ebben a pillanatban Francis hiánya volt a legélesebb. Mindig tudta, hogyan békítse ki Aident és engem, amikor veszekedtünk. Megtalálta a megfelelő szavakat, hogy meggyógyítsa azt a sebet, de Francis nem volt ott. Csak én voltam, egy öreg, makacsember, aki végre úgy döntött, hogy kiáll magáért, még ha az ára a magány is. És a furcsa az volt, hogy a fájdalom és félelem ellenére egyfajta megkönnyebbülést éreztem. Olyan volt, mintha a nehéz súly, amit évek óta cipeltem, végre lekerült volna rólam. Talán Pearl igazat mondott. És örökre elvesztettem Aident és Noah-t, de visszanyertem önmagam. És most, úgy éreztem, hogy ez egy kis, keserű győzelem egy háborúban, amiről még csak nem is tudtam, hogy harcolok. Egy háború a saját méltóságomért. A telefonhívás után Aiden és Pearl között eltelt 7 elnyomó csendben telt. Vártam egy hívást, egy levelet, akár egy látogatást a dühös fiamtól, de semmi sem történt. A csend nehezebb volt, mint bármilyen vád vagy szemrehányás. Az ismeretlenség kimerítőbb volt, mint a nyílt konfliktus. A 8. napon már nem bírtam tovább, és felhívtam Raymond, hogy megkérdezzem, kapcsolatba léptek-e ügyvéd által. Még nem nyújtottak be hivatalos kifogásokat, tájékoztatott Raymond. De ez nem jelenti azt, hogy ne készítenének jogi választ. Van idejük. Szerinted megtámadják a kilakoltatást? Kérdeztem. Nehéz megmondani, válaszolta Raymond egy szünet után. Jogi szempontból nincs esélyük. És bármelyik kompetens ügyvédnek képesnek kell lennie elmagyarázni ezt nekik. De ha a sógornőd eltökélt, néha az emberek bíróságra mennek, még akkor is, ha tudják, hogy veszítenek, csak hogy időt nyerjenek vagy bosszantsák az ellenfelüket. Megköszöntem neki, és letettem, kissé nyugtalanul érezve magam. Mi van, ha Pearl úgy dönt, hogy ezt az ügyet elhúzódó jogi csatába fordítja? Megengedhettem magamnak a jogi költségeket, de a gondolat, hogy a családi konfliktusánk nyilvánosságra kerül, kényelmetlenné tett. Este felé megcsörrent a kaputelefon. Kérdezés nélkül nyitottam ajtót. A koromban már nem féltem a váratlan látogatóktól. Aiden állt az ajtóban. Kócos volt, a szeme alatt karikák, mintha néhány éjszakát nem aludt volna. Bejöhetek? Kérdezte halkan, köszönés nélkül. Csendben félreálltam, beengedve őt a házba. Aiden belépett a nappaliba, és megállt a szoba közepén, körülnézve, mintha először látná. Talán így volt. Hónapok óta nem járt itt. Kérsz egy teát? Kérdeztem, nem tudva, hogyan kezdjem a beszélgetést. Köszönöm, nem, rázta meg a fejét. Nem maradok sokáig. Szemben ültünk egymással a székekben, mint idegenek egy hivatalos találkozón. Aiden elkerülte a közvetlen pillantásomat, a fejem fölött nézett. Azért jöttem, hogy elmondjam, találtunk egy új lakást, mondta végül. Ez egy bérelt lakás a belvárosban. 10 napon belül költözünk. Ilyen hamar? Meglepődtem. Még van időtök. Szeretnénk minél előbb túlesni rajta. Aiden közbevágott. Különösen Pearl. Ő nem akar egy napot sem maradni egy olyan házban, ami nem az övé. Értem. Bólintottam. Mi a helyzet Noah-vel? Hogyan fogadta a költözés hírét? Aiden arca megremegett. Mit gondolsz? Mérges volt. Sírt. Megkérdezte, miért kell elköltöznünk a házunkból. És mit mondtál neki? Kérdeztem óvatosan. Azt, hogy néha a felnőttek olyan döntéseket hoznak, amelyeket nehéz megmagyarázni a gyerekeknek. Aiden keserűen elmosolyodott. Pearl azt akarta mondani neki, hogy a nagyapja kirúg minket, mert mérges anyára. De nem engedtem neki. Köszönöm, mondtam halkan. Nem miattad tettem, mondta Aiden éles hangon. Noah miatt tettem. Eleget átél. Egy pillanatra csendben maradtunk. Az öreg farióra ketyegése, ugyanaz, amit Francis egyszer választott, egyértelműen hallható volt a csendben. Nem vártam, hogy ilyen gyorsan találjatok lakást, mondtam végül.
Wilmingtonban nem sok lakás áll rendelkezésre. Szerencsénk volt, vont vállat Aiden. Vagy szerencsétlenség, attól függ, hogyan nézzük. A lakás üres volt, mert az előző bérlők csődbe mentek, és nem tudták kifizetni a bérletet. Akárhogy is, jó környéken van, közel Noah iskolájához, így nem kell barátokat és tanárokat cserélnie. Ez jó. Bólintottam. Miről van szó? Habozva kérdeztem, nem tudva, hogyan fogalmazzam meg a kérdést. A jogi oldaláról. Pearl azt mondta, hogy meg fogja támadni a kilakoltatást. Mi úgy döntöttünk, hogy nem, mondta Aiden, fáradtság hallatszott a hangjában. Vagy inkább meggyőztem Pearlt, hogy értelmetlen. Az ügyvédünk azt mondta, hogy a papírok kifogástalanok, és szinte semmi esélyünk nincs a győzelemre. Megkönnyebbültem, hogy legalább nem lesz nyilvános botrány. Örülök, hogy észszerű döntést hoztál, mondtam. Észszerű? Aiden először egyenesen a szemembe nézett, és láttam a fájdalmat és a haragot a szemében. Bölcs dolog volt tőlük, hogy 3 évig megtévesztettetek minket. Okos volt házként használni az ingatlant, amikor úgy érezted, hogy tiszteletteljesen bántak veled. Soha nem terveztem, hogy házként használom, tiltakoztam. Ajándék volt, amelynek feltételei voltak, amelyeket Pearl folyamatosan megszegett. Milyen feltételek? Kiáltott Aiden. Soha nem mondtál semmit a feltételekről. Csak átnyújtottad a kulcsokat, és azt mondtad, ez most a ti házatok. Ha voltak titkos záradékok a szerződésben, talán említened kellett volna őket. A fő feltétel a kölcsönös tisztelet volt, válaszoltam halkan. És nem kellett volna kifejezetten leírni. Ez implicit bármilyen családi kapcsolatban. Tisztelet? Aiden keserűen elmosolyodott. Híri, a tiszteletről beszélsz, amikor nem tiszteltél minket annyira, hogy őszinte legyél. Amikor úgy döntöttél, hogy megbüntetsz minket, mint a rossz gyerekeket, ahelyett, hogy csak beszéltél volna. Próbáltam beszélni. Évek óta emlékeztettem rá. De Pearl mindig talált egy módot, hogy elkerülje a komoly beszélgetést. És te mindig az ő oldalán álltál. Mert ő a feleségem. Aiden felemelte a hangját. Persze, hogy az ő oldalán állok, ahogy ő is az enyémen. Ezt házasságnak hívják, apám. Talán elfelejtetted, mi az azóta, hogy anya meghalt. Szavai érzékeny pontot érintettek. Francis emléke még mindig fájdalmas volt, még ennyi év után is. Nagyon jól emlékszem, mi az igazi házasság, mondtam nyomással. És amit te és Pearl képviseltek, az semmi ahhoz a kapcsolathoz képest, amit az anyáddal és én együtt éltünk. Francis soha nem manipulálna engem, hogy köztem és a szüleim között válasszak. Soha nem használná téged fegyverként. Nem merj összehasonlítani. Aiden szinte suttogta. Nem ismered Pearlt úgy, ahogy én. Igen, ő egy bonyolult karakter. Igen, néha kemény lehet, és mondhat olyan dolgokat, amiket megbán. De szeret minket, engem és Noah T. mindent megtesz a családunkért, beleértve, hogy rendszerszerűen elidegenít téged az apádtól. Kérdeztem. Az is a család érdekében van. Aiden felállt és járkálni kezdett a szobában, nyilvánvalóan próbálva kontrollálni az érzelmeit. Mindent leegyszerűsítesz, mondta végül. Egy bonyolult kapcsolatot egyszerű képletre redukálsz. Pearl rossz. Én jó vagyok. De a valóság bonyolultabb ennél. Világosíts fel, ajánlottam, maradva a székemben. Aiden megállt a kandallónál, a polcon lévő fényképeket nézve. Családi pillanatképek különböző évekből. Kicsi velünk. 10 éves. Főiskolát végzett. Jó apa voltál, apa, mondta végül csendesebb hangon. De miután anya meghalt, valami eltört közöttünk. Te dolgozni mentél. Én iskolába és barátokhoz jártam. Ugyanabban a házban éltünk, de alig beszéltünk igazán. Amikor megismertem Pearlt, ő volt a megváltásom, valaki, akivel önmagam lehettem, félelem nélkül a csalódástól vagy a szomorúságtól. Teljes egészében elfogadott, minden gyengeségemmel és hibámmal együtt. Azt akartam érvelni, hogy mindig is elfogadtam őt olyannak, amilyen, de hallgattam, hagyva, hogy a fiam beszéljen magáért. Pearl látta, mennyire fájt a távolság közöttünk. Aiden folytatta. Igen, lehet, hogy néha túlságosan reagált, próbálva megóvni engem a további csalódásoktól.
De ezt szeretetből tette, nem rossz indulatból. Soha nem gondoltál arra, hogy talán én is szenvedtem ettől a távolságtól? Kérdeztem halkan. Hogy én sem tudtam ezt leküzdeni, hogy nekem is fájt. Aiden rám nézett, és láttam a szemében a harag és a szomorúság keverékét. Akkor miért nem mondtad el? Miért nem próbáltál változtatni a dolgokon? Próbáltam, válaszoltam. De minden alkalommal, amikor egy lépést tettem felé, Pearl talált valami módot, hogy megakadályozzon. Lemondott találkozók, sürgős ügyek, amelyek éppen akkor merültek fel, amikor együtt akartunk lenni. Ez nem csak véletlen egybeesés volt, Aiden. Szóval, ez mind Pearl bosszúja. Aiden keserűen elmosolyodott. Megfosztasz minket az otthonunktól, mert haragod van a feleségem ellen. Nem, megráztam a fejem. Okana, ezt azért teszem, mert végre rájöttem, hogy nem lehet egészséges kapcsolatot építeni valakivel, aki csak anyagi javak forrásaként tekint rád. Pearl soha nem látott engem a családtagjaként. Számára csak egy gazdag após voltam, akitől házat, pénzt, státuszt lehetett kapni, és amikor már nem voltam hasznos, azt hitte, hogy büntetlenül megalázhat. Aha, ez nem igaz, ellenkezett Aiden, de nem ugyanazzal a magabiztossággal. Nem? Felhúztam a szemöldököm. Akkor miért dühödött meg annyira, amikor megtudta, hogy én birtoklom a házat? Ha valóban érdekelte volna a család jóléte, nem pedig az ingatlan, másképp kezelte volna. Aiden hallgatott, és rájöttem, hogy a szavaim érzékeny pontot érintettek. Talán észrevette ezt a felesége karakterében, de nem akarta bevallani. Minden esetre, mondta végül, elmegyünk. Pearl már talált egy új iskolát Noahnak a következő évre, egy magániskolát, ahol fejlett művészeti tanulmányokat folytatnak. Azt hiszi, hogy jobban fog boldogulni egy új környezetben. Egy új iskola, ráncoltam a homlokom. De azt mondtad, hogy a lakás nem messze van a jelenlegi iskolájától. Igen, de Aiden habozott. Hosszabb távú terveken gondolkodunk. Milyen terveken? Kérdeztem, érezve, hogy nő a szorongásom. Pearl azt javasolta, hogy költözzünk el Wilmingtonból, ismerte be Aiden, nem nézve rám. Philadelphiaba vagy akár New Yorkba. Ott több lehetőség van a karrierjének és az enyémnek is. Nagyobb múzeumok, érdekesebb kiállítások. Viccelsz? Nem tudtam elhinni a füleimnek. El fogod hagyni azt a várost, ahol mindketten felnőttetek, ahol Noah iskolába jár, ahol az összes barátod van, csak azért, mert Pearl neheztelt rám. Nem a neheztelésről van szó, válaszolta Aiden. De már régóta gondolkodunk a költözésen. Ez csak felgyorsította a döntést. Ránéztem a fiamra, és nem ismertem meg. Hová tűnt? Az a magabiztos fiú, akinek mindig voltak saját véleményei. Az a fiatalember, aki kiállt a hitéért még akkor is, amikor a kortársai nem értettek egyet. Most előttem állt egy férfi, aki hagyta, hogy a felesége hozza meg az összes fontos döntést az életükben, beleértve az olyan drasztikusakat is, mint egy másik városba költözni. És te rendben vagy ezzel? Kérdeztem halkan. Tényleg el akarsz menni? Aiden megsrággolt. A változás jót tehet nekik. Noah alkalmazkodni fog. A gyerekek könnyen alkalmazkodnak az új környezethez. Te mit szólsz? Erősködtem. El akarod hagyni a munkádat a múzeumban? A barátaidat, a gyerekkorodhoz kapcsolódó helyeket, édesanyád emlékét. Egy pillanatra valami felvillant Aiden szemében. Kételj, fájdalom, talán még félelem is. De aztán az arca újra áthatolhatatlan lett. Néha előre kell lépni, mondta. Nem mindenki fagyhat meg az időben, mint te. A szavai fájtak, de tudtam, hogy van bennük némi igazság. Francis halála után valahogy megfagytam, ragaszkodva a múlthoz, az emlékekhez, a rutinokhoz. Talán igazad van, bevallottam. Talán tényleg határozottabban kellett volna előrelépnem. De ez nem jelenti azt, hogy Pearlnak kellene meghoznia az összes döntést kettőtök helyett. Nem ő hozza meg a döntéseket helyettem, válaszolta Aiden éles hangon. Együtt beszéljük meg a dolgokat. És mégis, valahogy mindig az ő kívánságai élveznek elsőbbséget, mutattam rá. Ezt kompromisszumnak hívják, apu. Aiden megrázta a fejét. Néha én, néha ő, talán most én fogom. Rájöttem, hogy a további vitázás hiába való. Aiden már meghozta a döntését.
Vagy inkább hagyta, hogy Pearl döntsön helyettük. És semmi, amit mondhatnék, nem változtatna ezen. Mikor tervezed, hogy elmész? Kérdeztem, témát váltva. Még nem vagyok biztos benne, Aiden ismét elfordította a tekintetét. Először le kell telepednem, és aztán keresek munkát a Philadelphiai múzeumokban. Talán pár hónap múlva. És Noah? Nem tudtam megállni, hogy ne kérdezzem, láthatom őt, mielőtt elmész. Aiden megfeszült. Ez bonyolult, apu. Noah most nagyon fel van háborodva a költözés miatt. Pearl azt gondolja, hogy szüksége van időre, hogy alkalmazkodjon, anélkül, hogy további érzelmi zűrzavart okoznánk. Az érzelmi zűrzavar alatt azt érted, hogy láthatja a nagypapát, kérdeztem keserűen. Pearl nem gondolja, hogy ez jó időpont, válaszolta Aiden kitérően. Talán később, amikor megnyugodtak a dolgok. Mikor gondolja Pearl, hogy megnyugszanak a dolgok? Nem tudtam megállni a szarkazmust. Amikor több 100 mérföldnyire leszel. Amikor Noah elfelejti, hogy nézek ki. Ne légy olyan drámai, apu. Aiden ráncolta a homlokát. Senki sem mondja, hogy nem láthatod az unokádat. Csak nem most. És te rendben vagy ezzel, kérdeztem nyíltan. Valóban úgy gondolod, hogy helyes megfosztani Noát a szeretett nagyapjától, csak mert az anyja haragot táplál? Aiden hallgatott, és a csendjében világosabban olvastam a választ, mint bármelyik szóban. Újra a Pearl-Shideót választotta. Még ha legbelül nem is értett egyet a döntésével. Menjek, mondta végül, és az ajtó felé indult. Csak azt akartam, hogy személyesen tájékoztassalak a terveinkről, ne jogászokon keresztül. Felálltam, és követtem őt a folyosóra. Aiden, kiáltottam, amikor a kilincs felé nyúlt. Soha nem akartam, hogy így érjen véget. Megfordult, és egy pillanatra azt hittem, hogy a régi Aident látom a szemében. Az én fiam, aki mindig hozzám jött a problémáival, örömeivel, álmaival. Tudom, apa, mondta halkan. De néha a tetteinknek olyan következményei vannak, amiket nem látunk előre. E szavakkal kilépett, és csendesen becsukta maga mögött az ajtót. Visszamentem a nappaliba, és leültem a székre, furcsa ürességet érezve belül. Aiden elment, és nem tudtam, mikor vagy milyen körülmények között fogunk újra találkozni. Talán valóban egy másik városba költözik. Talán Pearl eléri, amit akar, és soha többé nem látom az unokámat. Lehet, hogy éppen most veszítettem el a családomat. Az utolsó dolog, ami összekötött egy normális, teljes élethez. És mégis, a fájdalom és a bánat ellenére, valami mást is éreztem. Furcsa megkönnyebbülést, mintha egy nehéz súlyt emeltek volna le a vállamról. Évekig hagytam, hogy Pearl és Aiden manipuláljanak a szeretetem és a bűntudatom segítségével. Évekig tűrtem a megaláztatást és a hanyagságot, félelemből, hogy elveszítem az utolsó kapcsolatomat a fiamhoz. És most, amikor a legrosszabb megtörtént, amikor valóban örökre elveszíthettem volna, szabadnak éreztem magam. Szabad attól, hogy folyamatosan bizonyítsam a szeretetemet és a hűségemet olyan embereknek, akik természetesnek vették azokat. Szabad a manipulációtól és az érzelmi zsarolástól. Szabadon lenni önmagam, bár magányosan, bár szomorúan, de autentikusan. Ránéztem Franz képére a kandallópárkányon. Mosolygott, az a meleg, megértő mosolya, amely mindig erőt adott a nehéz időkben. Mit mondanál most, szerelmem, kérdeztem halkan. Jóvá hagynád a döntésemet, vagy azt gondolnád, hogy túl messzire mentem? Francis természetesen nem válaszolt, de valahol a tudatom mélyén tudtam, hogy megértené. Mindig értékelte a méltóságot és az önbecsülést, akárcsak a családi kötelékeket. Megtanította nekem, hogy az igazi szeretet nem igényli az önfeláldozást, hogy teljesen feloldódjunk egy másik emberben. Az igazi szeretet kölcsönös tiszteleten és támogatáson alapul, nem manipuláción és kontrollon. Egy héttel Aiden látogatása után kaptam egy rövid üzenetet Raymondtól. Kiürítették a házat? Megvan a kulcs. Mit tegyünk most? Töprengtem. A 42 Clover Street-i ház volt a nagy, gyönyörű kastély, amelyet egykor olyan reménnyel és szeretettel választottam. Most üresen állt, várva a sorsa döntését. Adjátok el, válaszoltam, hosszú mérlegelés után. Találj egy jó családot, aki értékelni fogja a történetét és a karakterét.
Talán szimbolikus volt elválni egy háztól, amelynek a hídnak kellett volna lennie köztem és a fiam családja között, de ehelyett a viszály almájává vált. Talán ez volt egy újabb lépés a múlt elengedése felé, egy új valóság elfogadása felé. Az este folyamán sokáig ültem a verandán, nézve a naplementét. A levegő hűvös volt, de nem hideg. Tökéletes idő a gondolkodásra. Aidenre, Noahra, Pearra gondoltam, arra, mennyire furcsák az emberi sorsok. Hogyan változnak a kapcsolatok váratlanul, mennyire könnyű elveszíteni valamit, ami változhatatlannak tűnt. Nem tudtam, mit hoz a jövő. Talán idővel Aiden újra megfontolja a helyzetét. Talán amikor Noah felnő, ő maga is szeretne kapcsolatot keresni velem. Talán még Pearl is egy nap rájön, hogy az irányítás iránti vágya nem csak az én kapcsolatomat rombolja a fiammal, hanem az ő saját szabadságát is. De bármi is történjen, egy dolgot tudtam. Többé nem leszek manipuláció áldozata. Visszanyertem az irányítást az életem, a méltóságom, a jogomat, hogy nemet mondjak a toxikus kapcsolatokra. És bár az ár magas volt, talán túl magas, megérte az önbecsülés, amit nyertem. A nap eltűnt a horizonton, puha rózsaszín fényt hagyva maga után nyugaton. Befejeztem a teámat, ami már rég kihűlt, és felálltam a székemből. Az éjszaka várt rám, amit egy új nap követett. Egy nap, amelyet a saját szabályaim szerint élek, a saját örömeimmel és bánataimmal, a saját emlékeimmel és reményeimmel. Egy nap, amelyben végre én lehetek maszkok nélkül, kompromisszumok nélkül, félelem nélkül attól, hogy elveszítem azt, ami talán rég elveszett. És ez furcsa módon saját szomorú, de felszabadító szépséggel bírt.